Ceguru 0317 vagyok, ez pedig, mint jól látjátok, laggolva a Minecraft. Na jó, a laggat azt nem kellett volna mondanom, mert észreveszitek, mindegy, közben beesteledik. Ezelőtt 3 videófelvétel, nem csak 2 videófelvételem volt már erről a szerkezetről, amit Sirius mutatott be, azonban ő azt nem mutatta meg, hogy a második sort hogyan kell elkészíteni, ezért én megmutatom. Először is foglalkozzunk egy kicsit a redstone-nal, majd később meg fogom építeni, vagy csak ne laggolna ez a repülés, meg amúgy a Minecraft. Na mindegy, akkor nem repülünk. De az is lehet, hogy erre kreatív vagyok. Szállj már fel! Na mindegy. Igazából csak idegesít. Szóval igazából amitől ez működik, az nem más, mint a fáklyáknak ez a jel megfordítása. Ha egy negatív jel bemegy egy blokkba, majd a másik oldal tovább vezetjük, mi történik, ha ezt aktiváljuk. Szépen a blokk megakadályozza, hogy tovább menjen, viszont ugye a fákja aktiváló és inaktiválóan is tud működni, vagyis ha negatív jelet kap, akkor pozitívat ad ki, ha pedig pozitívat, akkor negatívat ad ki. Ezt itt ki tudjuk használni, hiszen ezekkel a gombokkal, karokkal is ugyanez a helyzet. Tehát pozitív, negatív, negatív, pozitív. Az így lehet, hogy elsőre egy kicsit komplikáltan hangzik, engem meg idegesít, hogy oda nem tudok fölrepülni. Na mindegy. Lehet, hogy azt kéne csinálnom, kapcsolódok, meg nem kapcsolódok, de akkor nem alakulnak. Szóval mindegy. Szóval, hogyan tudnánk mi ezt kihasználni? Úgy, hogyha... Most ez így biztos bonyolult lesz, hogyha nem úgy mondom, hogy megépítem. Ez az előző 2 videó felvételből maradt itt, ezt már nem akartam lerombolni, itt csak az ajtóba a bekötés, szóval ez egy ugyanilyen sima pozitív-negatív játszma. Mondjuk ide építsük is meg. Ugyanolyan, mint ott, tehát egy ilyen fölül 2, alul, nem, fölül 3, alul 3, ilyen 2x3-asat vagy 3x2-eset fogok megépíteni én is. Azt hiszem, így jó is lesz. Igen. Hoppá, nem. De nem. Mert közte egy blokk. Jó, tökéletes. Minden videómban, amiben építek, narancsárga, mi ez, gyapjúval narancsárga gyapjúval fogom azt jelezni, aminél vagy, nem, mondjuk a levezetést azt pirossal, akkor aminél gomb, kar, vagy éppen redstone fákja van. Mert a redstone fákját se feltétlenül. Na mindegy, szóval ahol vagy gomb, vagy pedig kar van. Azt én így fogom jelezni. Kössük is be. És most mi történik? Most az történik, hogyha én ide összevezetem, ugye marad ez a pozitív-negatív játék. Már meg van fordulva ugye a jel. Szóval, ha én átváltok egy kart, akkor az becsukódik. Most végül is ez pont rosszul jön ki nekem. Igen, szóval, ha én bármelyik kart meghúzom, akkor vagy be, vagy éppen kinyílik. Nos, ezt tudjuk orvosolni ezzel a pozitív-negatív játékkal, ugyanis most van csukva, minden kar fölfele áll, nyitva. Ez nekem miért előnyös? Hát igen, miért előnyös? Azért előnyös, mert ha ide berakok egy
redstone fákját, akkor az ugye megfordítja a jelet. Szóval most pozitív jel beérkezik ebbe a jel megfordításba, ami negatívként távozik, vagyis csak úgy fog kinyílni az ajtó, hogyha ez ahhoz egyetlen egy kar, aminél a redstone fákja van, lefelé áll. Most egy kicsit arról beszélnék, hogy ez mitől is lehetséges. Attól lehetséges, mert elméletben, meg gyakorlatban a fáklyák, ahogy fölfele állnak, jelet kéne, nem adnak ki jelet. Ha lefele áll, akkor ad ki jelet. Szóval, ha a fákja itt van, akkor akármelyik kar, akárhogy is áll, az ajtó csukva marad, hiszen kiadja a jelet, vagyis pozitív megy be, és a jel megfordításnál negatív jön ki. Kivéve, ha én meghúzom ezt az egy kart, mert ez deaktiválja a mögötte elhelyezett fákját, ezt most, igen, így láthatjátok, hogy mögötte is van, deaktiválja, vagyis negatív megy be, és pozitív jön ki. Viszont ez így túl egyszerű lenne, kisebb is mondjuk, mint az, de ennyit meg Siriusnál is látunk. Mi az a plusz, amit én be fogok rakni? Nos, az a 6 FPS, amit nem valószínűleg tudunk keretni. Mindegy. A plusz az ez. Ez az egyetlen egy sor. Jelenleg most nem fogtok sok érdekeset látni, annyit, hogy azt szó szerint, vagyis ami itt alattam van, azt le fogom, vagyis nem szó szerint, de le fogom tükrözni valamennyire. Nem baj. Egyszerű. Szóval nézzük. De oda. És oda. Még oda. Áj, nem jó, hagyjál lejjebb. Igen, ez egy ilyen, ki kell tapasztalni. Nekem már sikerült kitapasztalni, csak mindig elfelejtem. A következő redstone tutoriálomról beszéljek egy kicsit, mert most arról, hogy lerakom a fekete gyapjút, nem igazán lehet, majd esetleg a bekötésre. Majd oda meg kéne tudom. Ami pont nem jó helyen jön le, de nem baj. Kiszedjük. Hát, jó. Szóval a következő redstone tutoriálom az hát nem tudom, végül is valami nagy szerkezetet fogok majd kitalálni. Azt szerintem már én fogom kitalálni, de még nem biztos. Közben itt már mindjárt befejezem itt a redstone-t. Igen, mindjárt befejezzük. Áj, ide nem is. Mi? Most hogy akadt össze? Ja, tudom. De nem kell. Jó, oké. Szóval most mit változtattam meg? Őszinte leszek, semmit. Kivéve azt, hogyha ezek a karok fölfele állnak, akkor ugyanúgy. Nem, ha ezek a karok itt bármelyik is lefele áll, akkor az ajtó nem nyílik ki, csak így. Na de nekem ez mibe előnyösebb, alig változtattam valamit. Hát igen, most egy nagyon-nagyon egyszerű kombinációm lesz. A videóban próbálok törekedni az egyszerűségre, a nagyszerűségre. Aj, nem. Nem is biztos, hogy kellett volna. Ennyi is, ha jól emlékszem. Ha meg nem, akkor maximum majd azt emlékszem. Na már most ott mindegyik fákja pozitív. Ha ezt én deaktiválom, akkor erre már vissza. Ez negatív, viszont innen felülről jön be egy pozitív jel. De mi történik, ha én még ezt is deaktiválom?
az történik, hogy ez ad neki egy pozitív jelet, és pozitív megy be, negatív jön ki. Vagyis nekem ahhoz minden fákját le kell kapcsolnom, nem beesteledik. Szóval nekem ahhoz minden fákját le kell, hogy kapcsoljak, hogy negatív jelet kapjon, és akkor a negatív bemegy, és a pozitív jön ki. Vagyis az ajtó kapja a pozitív jelet. Bocsánat, hogyha ezt valaki félreértette. Szóval ez nem tűnik először, nem tűnik olyan egyszerűnek, de nem bonyolult. A következő részben, vagyis még most megpróbálnék, ha föl tudnék menni ettől a laktól. Szóval megpróbálok megépíteni még egy szintet. Ezt még nem tettem meg. Nem tudom, én remélem, hogy sikerülni fog. És remélem, hogy vagy nem fogom elrontani, mint az előző részben, hogy alig vagyok hallható, vagy nincsen hangcsúszásom, mint az előttiben. Nem, most nem ütöttem ennyire, mi ez, klaviatúrát, csak, is mondjam, kerek 7 FPS-sel nem bírok repülni. Sikerült 6 FPS-sel repülni. Na, ennek örömére most nem szállok le. Nem szállok le a földre. Szóval, itt is tulajdonképpen és magasságra addig bővítitek, ameddig akarjátok. Lásd, Pingvin, milyen Sirius Redstone ház. Szóval ott is azt hiszem 3x3x3x3-as, azt hiszem. Nem, lehet azért, hogy ennyi nincsen. De annyi szerintem. Nem tudom, na mindegy. És azt áruljátok el, hogy én vagyok a béna, vagy a laganagy, vagy miért nem bírom oda berakni most. Vagyis. Jó, szóval mondtam valamit, itt még nincs hangcsúszás. Felvétel közben megmondom nektek, hogy ott úgy fog tűnni, mintha lenne, de nincs. Szóval. Tik, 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 nem, tik, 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 és mondom, és tik, tik. Szóval. Miután ez a fárasztó bekötés megvan, ugyanúgy egy ilyen hasonló levezetést kell megtennünk. Ez a lépcsős levezetés nagyon-nagyon egyszerű. Nem baj, hogyha valami egyszerű, hiszen az attól lehet még nem egyszerű. Igazából lehetne még egy arra, de ez most jó lesz. Igen, valamint a következő nekifutásra ezt még meg tudom csinálni ebben a részben. Gyorsan megmutatok egy-két trükköt, hogyha esetleg mondjuk nem tudnátok valami oknál fogva tovább vinni a redstone-t, ugye önnál a 15 kocka miatt. Nos, erre én hát háromféle módszert ismerek, abból 2 majdnem ugyanaz. Szóval igen, összekötöttük ezt is, de én azt szeretném, hogy itt ez, meg ez álljon lefelé. Vagyis ide helyezem a redstone fákját, ide, meg ide, és what? Ja igen, és csak akkor fog kinyílni, ha ez, mi van? Oké. Igen, jó, tudom. Kéne neked egy repeater, mi? Mondjuk ide. De te kapsz egy repeater. És akkor tulajdonképpen, ahogy megtalálom, át is fogom, vagy be fogom mutatni, hogy hogyan lehet meghosszabbítani a jelet. Ez az egyik módszer, tehát egy repeater, redstone, és utána repeater. Ezzel csak egy baj van. Itt van ez a nyíl, nem tudom mennyire látszik, azért csak HD-ban jól látszódik.
erre adja ki a jelet. Vagyis, ha ide elhelyezek, ide elhelyezek egy fáklyát, akkor ez így továbbadja a jelet. Viszont, én ezt a fáklyát innen most eltávolítom, és oda helyezek el, akkor itt megáll a jel. Valamint nem tudjátok úgy elhelyezni, hogy oldalról tudjon jelet kapni. Tehát így oldalról nektek sose fog jelet adni. Ez az egyik. Aztán még erre a szerkezetre egy kicsit visszatérünk, mert tesztelni kell. A másik az egy ilyen. Ez is tulajdonképpen ez a pozitív-negatív. Innen kapja be a jelet. Valamint most annak még egy hibája eszembe jutott, hogyha fölötte, vagyis így egy blokkal megemelve helyezed el a redstone-t, akkor valami oknál fogva a redstone nem érzékeli, hogy itt a repeater. Ezt nem tudom amúgy, hogy miért, lehet, hogy csak én vagyok a béna, de érzékeli. Erre ide nem is kéne és de érzékeli, akkor nem szóltam. Elnézést kérek, akkor nem szóltam. Ha meg nem, akkor megszóltam. Vagyis, szóval értitek. Szóval térjünk vissza ehhez. Ez min alapul? Ez azon alapul, ugyanaz, mint ott. Pozitív-negatív játék. Negatív megy benn, ez a fákja átváltja pozitívvá, viszont itt egyből én meg is fordítom a jelet, vagyis negatívvá visszavált. Vagyis pozitívból, nem, negatívból pozitívvá, pozitívból negatívból. És igen, ez fordítva is. Igen, így van. Pozitívból negatívba, negatívból pozitívba. A másik pedig majdnem ugyanez a harmadik, ami most így hirtelen az eszembe jut. Bemegy a redstone. Mondjuk tegyük, hogy itt a 14. kocka, most jönne be a 15. Én ide rakok egy jel megfordítást. Elviszitek addig, ameddig kell, és pár blokkal előtte ugyanúgy raktok be egy jel megfordítást. Ez annyiban jobb, hogy anyagtakarékosabb, mint az előzőek. Mivel ide is él. Ez pedig ugyanaz a játék, negatívból pozitívba, pozitívból negatívba. Nem is maradt más hátra, mint hogy én komoly 5 FPS-sel ugyanúgy ne tudjak felszállni, remek. Szóval 5 FPS-sel itt a karokat egy kicsit ellenőrizgessük. Húzzuk ezt. Mondom egyszer. Mondom egyszer. Igen. Szóval, kimondottan nem sikerült azt, amit akartam ebbe a videóba, ez egy 3x3-as lett egyrészt, nem olyan 2x3-as, másrészt pedig mutattam egy-két másik Minecraft trükköt. Ennyi is lett volna mára a Minecraft, vagyis számomra, illetve a videó is számotokra, kivéve ha még egyszer megnézitek, ami nem lenne túl rossz döntés. PC Guru 0317 vagyok, sziasztok!